Hi, my name is Luke Stannard, and together with my wife, we have the pleasure of leading the catalytic ministry in Hungary. Catalytic ministry is basically a simple term for trying to launch ministry movements in locations where there aren't any staff. So our goal, our prayer, our challenge is to go into new campuses, maybe it's in a new city, or maybe it's just a campus we've never been to before, in order to see God do something, to launch something in those cities. And it's a pretty big task. The way we do this is we go in, we seek to find student leaders who we call key volunteers. Our goal is to find them, raise them up, maybe see them won to Christ. They might not even be Christians yet. And then to see them grow in their faith, to develop in discipleship, and to take steps in order to reach out and have an impact on their schools, on their campuses, and on their city prayerfully. And this is a huge task, as I mentioned already, and it's a task in which we could really use your help. But rather than me just telling you why I think we need your help, I've asked some of our key volunteers in the city in Hungary called Pécs to tell you a little bit about why they think you should come over and be a part of what God's doing here in Hungary. So let's take a listen. Sziasztok! Én 2013-ban kerültem be a fékbe, és pécsi vagyok, és nagyon szeretném, hogyha jönnétek Pécsre, mert nagyon sok szükség lenne rátok itt Pécsen is, mert a lelki változást szeretnénk látni, és bár vagyunk már páran, de nagyon nagy szükség lenne arra is időhiányában, hogy gyertek, és hát igazából itt ez a pécsi fék nagyon sok mindent tett már le, és nagyon szeretnénk azt, hogy ti is lássátok, hogy milyen csodát tud tenni Isten itt veletek is, akár itt Pécsen, és csak bátorítani szeretnélek titeket, hogy gyertek. Rengeteg lelki lehetőség van itt Pécsen, mert ott sokan vannak azok, akik kereszténynek mondják magukat, de megállnak annál a gondolatnál, hogy ja, meg vagyok keresztelve, néha járok templomba, meg megpróbálok jó életet élni, és nincsenek tisztában azzal, hogy mit jelent igazán a kereszténység, hogy miről szól a Biblia, hogy mit szeretne Isten tenni az ő életükben. Sziasztok! Én már 2 éve járok fékre, ami lehet, hogy hosszú időnek tűnik, de nekem olyan, mintha még csak tegnap jöttem volna. Nekem ez egy nagyon új élmény volt, és eleinte bátortalan voltam, és nem volt elég önbizalmam, hogy elmenjek egy alkalomra, de aztán egy barátnőm rávett, hogy na azért mégiscsak nézzem meg, hogy is megy ez. És első alkalommal meglepődtem, hogy mennyire kedvesek voltak az emberek hozzám, és hogy mennyire közvetlenek voltak, és mennyire családias volt a hangulat. És szerintem ez egy nagyon jó hely arra, hogy kicsit olyan dolgokról beszélgessünk, amire mondjuk a szürke hétköznapokban nem jut idő, vagy a rohanó iskolában éppen nem tudsz egy-két szót váltani a barátoddal, itt akkor megteheted, és olyan dolgok is szóba kerülnek, mint a vallás, a Isten fogalma, meg azokat az ajándékokat is felvetjük, amiket kaptunk tőle, és rengeteg új barátot szerezhetsz. Istennel kapcsolatban itt kaptam a legtöbb információt és olyan kérdésre választ, amire gyülekezetben nem feltétlenül kaphattam meg. Amiben nekem segített nagyon sokat a fék, az az, hogy másokkal kapcsolatot teremteni, és hogy az emberek felé kezdeményezni. Ezt nem csak a fék alkalmakon tanulhattam meg, hanem az evangelizálások során is, hogy hogyan kezdeményezünk olyanok felé, akik még nem keresztények, vagy akik még nem tértek meg, és hogyan vonzzuk őket közelebb ez az egészhez, és hogyan tudjuk nekik megmutatni azt, hogy mi is az élet értelme. Rengeteget segített abban, hogy másoknak hogyan mondjam el az evangéliumot, és aztán pedig, hogyha már megtért az ember, vagy alapból meg volt térve, hogy akkor hogyan lehet őt tovább vinni a hitben, hogy hogyan tudjon növekedni a hitében, és ez nagyon jó volt. A fék nagyon sok változtatott így az én életemben is, és abba is, hogy a többi emberrel hogy beszéljek, és azt, hogy a többi emberrel hogy kommunikáljak. És nagyon sokat segített abban is, hogy láttuk azt, hogy például, amit itt a fékben csinálunk,
amit többi ember látta, hogy mi ezt csináljuk, akkor jöttek hozzánk és kérdezősködtek, hogy segítsünk nekik. És nagyon nagy szükség van itt is a segítségre, hogy mi elmagyarázzuk nekik, hogy a kereszténységen belül mi mit jelent, maga a kereszténység mit jelent, mert nagyon sokan nincsenek tisztában azzal, hogy maga a szűk kereszténység az mit jelent. És hogy Pécsen is így a diákok, amiket itt láttam, hogy folyamatosan jöttek hozzánk, és hogy az életek mennyit változtak meg, hogy például egy ember élete is, hogy így közelebb került Istenhez a féken keresztül. Utána teljesen látszott rajta, hogy keresi Istent, és hogy nem hagyjuk egyedül mi sem őt, és nagyon fontos, hogy segítsünk ebben neki. Azt gondolom, hogy a fékre itt Pécsen arra van szükség, azért van szükség, mert a diákok eléggé nyitottak erre az egész vallásra, és ha nincsen, aki elmondja nekik az evangéliumot, akkor nem fogják megismerni. Mert amikor voltunk evangélizálni, általában mindig meghallgattak minket. És még hogyha csak el se jöttek a következő alkalomra, akkor is tudtuk, hogy átadtuk és meghallgatták az egészet. És az osztályomban is látom, hogy sokan vannak, akik meg vannak térve, és akár még kíváncsiak is az egészre, de nem fogadják el, vagy nem jönnek, nem gyakorolják a hitüket, mert nincs, aki tanácsot adjon nekik, hogy hogyan kéne. És a fék ez ebben segít, és nekem is ebben segített, hogy hogyan gyakoroljam a hitemet, és hogy hogyan tudjak még közelebb kerülni Istenhez. És ez alatt a 3 év alatt, ami alatt a fékben voltam, ezt meg tudtam tanulni, és sokkal közelebb kerültem Istenhez, mint amennyire voltam. Nos, szerintem azért lenne fontos, hogy Pécsre jöjjetek, mert nagyon sok pécsin, mivel hogy én is itt lakom, észreveszem, hogy mennyire szürkék a hétköznapjaik, vagy mennyire nem látják a jelentőséget az életben, nem látom, hogy nagy céljaik lennének, vagy megtalálták volna az életcéljukat, és nagyon jó lenne nekik reményt adni, és látni rajtuk a változást, hogy mindenki egyre több szeretettel telik meg, és mindegyikük egyre boldogabb. Úgyhogy szerintem a pécsieknek kifejezetten szükségük lenne arra, hogy ide gyertek Pécsre, és nagyon megköszönnénk. Szóval azért kéne jönni Pécsre, hogy itt is elinduljon a lelkiváltozás, mert például Budapesten már elindult, és már van egy kész dolog, de itt Pécsen még nagyon kialakuló félben van, és nagyon jó lenne, hogyha nem egyedül és mi is elcsinálnánk, mert nem lehet ennyit csinálni egyedül, és sokkal hatékonyabb lenne, hogyha lennének neki is segítői, és hogyha mi is úgy tudnánk együtt dolgozni a szinterekkel, hogy új ötleteket bele tudnának hozni, és akkor tudnánk együtt indítani valami lelki változást. Szóval az embereknek itt Pécsen szükségük van tényleg az evangéliumra, keresik a boldogságot, de sokszor nem találják, és nem tudják, hogy hol keressék, és ezért nagyon jó, hogyha lenne itt egy STINT-es csoport, mert ők tudnak segíteni az evangéliumzálásban, és nem csak az evangélium megosztásában, hanem utána az embereknek, hogy tudjanak fejlődni a hitükben, és ez tényleg rengeteg segítség lenne. És tényleg légy, gyertek el Pécsre, Magyarországra, mert ez egy nagyon jó lehetőség, az emberek tényleg nyitottak, de kell még több ember, kevés a munkás, túl kevés a munkás. I couldn't agree more with what Benza said. We need more people. The workers are too few. And we definitely need more workers here in Hungary. And you have something that we need desperately, and that's time, energy, and the ability to have an impact. You have resources that we're desperately lacking. So we're asking you to pray about coming to Hungary, joining us, and seeing what God's doing here. Perhaps that would be a short-term trip, like a week or 2 weeks. That would be a huge blessing for us. Or maybe it might even be a longer term.
You may have heard some of the students mention something called STINT, and if you're not familiar with crew, STINT is essentially a 1 or 2 year long internship project. Just imagine the things we could do in Paige if we had a team that we could send there for a whole year to work with these students and to work on finding more students like Bensa, Bogi, Reika, Esther, and Andrish. What a huge blessing that would be, both to us and to them as well. And so we want to ask you to please pray about coming. At the time of making this video, we've launched into one city, Paige. You've heard from those key volunteers, and we're getting ready to launch into a second city, Debrecen. And we're limited severely by manpower. It's just so far my wife and myself on our team, so we need your help to do this. We'd like to send a team to Paige someday. We'd love to send a group to Debrecen, and we'd love to launch into other cities all across Hungary as well. And that'll only be possible if God provides the manpower, and that's where you come in. So if you're curious about this, I would love to ask you to please take a few seconds to jot down my email address that you're going to see. Shoot me an email. I want to hear from you, and I'd love to answer any questions you might have. We can organize something on any scale, whether it's a few weeks, whether it's several months, whether it's a year. We could use you in any way possible. And I want to encourage you, maybe Hungary is not the place God's calling you to go to. Maybe He's put a different country on your heart. Let me greatly encourage you to please take the time to go. Go where you're at, go in your community, but also go nationally and go globally, because that has a huge impact on your heart. It'll change you and who you are, but it also has a huge impact on the local place where you'll be serving. Thank you so much, and I look forward to hopefully seeing you one day sitting here in Hungary, shaking hands with me and talking to these key students in different places. Thanks again so much.